Ebben a videóban a PMT segéd szolgáltatást fogom bemutatni nektek. A PMT segéd segít a PMT törvény betartásában, hogy elkerülhessétek a bírságot. A rendszerben vezetheted az ügyfélnyilvántartást, napi szinten ellenőrzi a szankciós és a kiemelt közszereplői listákat, figyelmeztet kockázati besorolás felülvizsgálatának esedékességéről, lejáró igazolványokról, jelez publikus cégadatváltozás esetén, ügyfélátvilágítási adatlapot generál, lekérdezi a tényleges tulajdonosokat, és exportot készít a rendszerben tárolt adatokról, ami ellenőrzés esetén hasznos lehet. Regisztráció után, amikor belépünk a rendszerbe, akkor egyből fogad minket az ügyféltáblázat. Itt láthatjuk az éppen aktuális ügyfeleinket. Ügyfelet két módon tudunk berögzíteni. Létre tudunk hozni egyesével ügyfelet. Itt kiválaszthatjuk, hogy vállalkozásról vagy magánszemélyről van szó. A két típus esetén különböző adatokat kell megadnunk. Hogyha mondjuk kiválasztjuk, hogy vállalkozásról van szó, és beillesztjük az adószámot, akkor a rendszer a publikus cégadatok alapján ki is tölti nekünk itt az adatokat. A cégadatok között a képviselők, a tulajdonosok és a tényleges tulajdonosok is kitöltésre kerülnek a publikus cégadatbázis alapján. Másik lehetőség, hogy importálással visszük fel az ügyfeleinket. Kettőféle importálási lehetőség van. Az egyik, hogy egy Excel fájlt kitöltünk, és az alapján visszaimportáljuk az ügyfeleinket. Ez le kell töltenünk egy minta Excel-t, ebbe megadjuk az ügyfeleink adatait, és ezt visszatöltjük a rendszerbe. A másik lehetőség, hogy az adószámok alapján töltjük ki az ügyfeleinket. Ilyenkor elég csak az ügyfeleknek az adószámát beilleszteni, esetleg meg lehet adni előre a kockázati besorolásukat és a tényleges tulajdonosi nyilvántartás ellenőrzésének az eredményét, és már is importálhatunk. Minden adatot ilyenkor a rendszer a publikus cégadatbázisból vesz, és azzal kitölti automatikusan az ügyfeleket. Ha rákattintunk egyik ügyfelünkre, akkor meg tudjuk tekinteni annak adatlapját, ahol látható, hogy minden a PMT által előírt adat tárolva van. Meg tudjuk tekinteni a kockázati besorolást, itt hozzáadhatunk új kockázati besorolásokat és törölhetünk meglévőket. Fel tudunk tölteni dokumentumokat az ügyfélhez, például feltöltünk egy igazolványt. Meg tudjuk tekinteni, hogy milyen változások voltak az ügyfélnél, melyik adat mikor, mire változott, illetve meg tudjuk tekinteni a napi szankciós lista ellenőrzések eredményét. A rendszer az EU, az ENSZ és a kiemelt közszereplői listákat nézi meg minden nap, ilyenkor név és születési dátum egyezést keres. Abban az esetben, hogyha a rendszer talál egyezést bármelyik listán, akkor e-mailben és a felületen is jelezni fog erről. Lehetőségünk van átvilágítási adatlap generálására is, ahol kiválaszthatjuk, hogy Word vagy PDF formátumban szeretnénk az adatlapot elkészíteni, illetve kiválaszthatjuk, hogy le szeretnénk azt tölteni, vagy akár e-mailben egyből kiküldhetjük az ügyfelünknek az e-mail címére. Amennyiben valamelyik ügyfelünk szerepel a szankciós listákon, vagy a kiemelt közszereplői listán, akkor erről a rendszer figyelmeztet e-mailben is, meg a felületen is. Van lehetőségünk ellenőrizni, hogy valóban helyes-e a találat, és amennyiben már ezzel a találattal nincsen több dolgunk, akkor azt ki is tudjuk törölni. Az ügyfeleknél bekapcsolhatjuk az ügyfélértesítések lehetőséget, ami annyit jelent, hogy ha ez be van kapcsolva, akkor az ügyfél értesítést fog kapni a lejáró igazolványról, illetve publikus cégadatbázisban történő adatváltozásról, és az e-mailben felhívjuk a figyelmét arra, hogy ezeket mindenképpen jelezze neked, hiszen a PMT törvény kötelezi őt erre. Amennyiben azt szeretnénk megnézni, hogy egy adott név szerepel-e bármelyik listán, akkor rá tudunk keresni a nevére, és a rendszer kidobja, hogy van-e találat ezzel a névvel. Létre tudunk hozni ügyfélcsoportokat, és ezekbe a csoportokba tudjuk besorolni ügyfeleinket. Az ügyfélcsoportok szerkesztésénél van lehetőségünk megadni az átvilágítási adatlapon szereplő szerződéssel kapcsolatos értékeket. Átvilágítási adatlap generálásánál ezek az értékek automatikusan ki lesznek töltve.